Termékenységi szobrot is készíthet, aki jelentkezik ősembernek a Szegedi Móra Ferenc Múzeum kiállításán. Ezen kívül az ősemberek bőrruháját is fel lehet próbálni. Főleg gyerekeket és fiatalokat várnak az ősemberképzőbe, de felnőttek is jelentkezhetnek. A Tájfutó Szövetséget. Barlangrajzokat, termékenységi szobrokat készítenek, és őskori leletekre vadásznak a látogatók a Móra Ferenc Múzeum kiállításán, ahogy ők mondják, az ősemberképzőben. Itt éppen kerámiát kell kiásni a homok közül, aztán össze kell rakni ilyen anyagra, aztán össze kell rakni a cserepet. Az ősember mindennapjait mutatják meg az érdeklődőknek. A kiállítás főleg a fiataloknak nagy élmény, sokaknak a bőrruhák tetszenek, amiket fel is próbálhatnak. Először szembetűnik, hogy meglepően meleg, szóval felveszem, és egyből olyan jó érzés benne lenni. Amúgy teljesen kényelmes is. Jó, kellemes, meleg, végre nem fázik a mellkasom. Az ősemberképzőre főleg a szegedi ifjúsági napokról várnak látogatókat. Alapvetően itt azért a fesztiválozókat várjuk, tehát mondjuk a 14-25 év közöttieket. Onnan jött az ötlet, hogy ősember kiállításunk van a Móra Ferenc Múzeumban, és szerettük volna egy picit itt a színt is bevonni ebbe a folyamatba. Már az első napon nagyon sokan jelentkeztek az ősemberképzőbe. No, és akkor nézzük